500 házban biztos, hogy lakhat 2000 ember. Nagymegyeren 1870-től kezd el növekedni a népesség 3000, 4000, 5000. Tehát mindig 2000 lakosságot megérnek. És a települései nyilván változott. Ez a két település, én szerettem volna a kérdésre választ adni, hogy a Kelehamloka az szakrális hely, temetkezési hely vagy katonai földvár. És hát szerettem volna ezt a kérdést megválaszolni, nem tudtam, mind a kettő, annyi ér van, mindegyik lehet vannak érve. Az, hogy egyenlő távolságban van a katonai erő, ez mi ha katonai erő volna? Nem kell temetni valakit egyenlő távolságban mindkét települést. Az, hogy ez a történelmi folyó, ez a legfontosabb folyó, ami itt van, szabadott volna a kijelölt. Ha ez egy katonai, itt körülbelül 200-300 méteres távolság van, hogyha ez egy támadó lovas hadseregnek a központja, ez a Kelehamlokai ló. Itt ez egy árok. Ez egy akkora, nem szakrális árok, amit át lehet ugorni, ez egy akkora árok, amiben a ló is belesik. Ennyi maradt meg a rendszerből. A lovas hadsereg, a támadó lovas hadsereg nem úgy védekezik, hogy megvárja, hogy kinyilaznak a kapu mögül. A lovas hadsereg úgy védekezik, hogy támad. Ki kell rohanniuk. Ki kell rohanniuk a várból. Ha itt utolsó védelmi pont az ez, hogy itt ezen át kell az ellenség. Itt meg ki tud bontakozni egy lovas támadás. Tehát így pozícionálták a földvárat, hogy még legyen egy utolsó lehetőség, hogy egy kirohanással elpusztítsák az ellenséget. Ez érvés amellett szól, hogy Kelehamloka egy földvár. Egy katonai között, egy lovas hadsereg katonai központja. Az, hogy ovális a domb, az mintha a vezérség volna, azt bizonyítja. Az, hogy Kelehamloka a neve, az valószínűleg a védelmi rendszer széle. Ez az eleje a védelmi rendszernek. A többi szék, az szilas, tany, érsekről, stb. Tehát az arra, ez a szék, ez meg a nyugati széle itt van, ez biztos. Az is biztos, hogy egy másik mintázat is kijön. Tehát itt van a Kelehamloka, itt van ez a másik domb, harmadik domb az Kajatörten, nagyon keletés név, aztán jön szék és székes. Itt a legmagasabb dokat így nevezik. Kelehamloka, Kics, Kajatörten, székes. Ez a második katonai van jelen. A másik dolog, itt van két település, és itt van a folyó, itt több folyóvíz is van, de itt van a legjelentősebb folyóvíz. Katonákat nem, akarták, hogy a katonák védjék meg őket, de a település közelében nem telepítették le a katonákat, azért nem, mert mindig féltek a katonáktól, nem akartak katonákat, sohasem a polgári lakosság közelébe tudni. A katonákat a folyók mögé telepítették. Ez megint csak egy érv mellett, hogy ott katonák voltak valószínűleg. Na most akkor... Hát összefoglalás. 10 év van mellett, hogy mi ez a Kelehamloka. Azt mondom, hogy 7 méteres homokdombot a Dunai nem hord össze. Homokból itt domb ebben a magasságban. Homokdomb lehet, és a Újvár magasságában, Maszlod magasságában ott vannak homokdombok, itt a szél nem hord össze ilyenkor a dombot. Ott van a két várárok, ami arról tanúskodik, mintha az földvár volna, de elég szűknek. Ezt már elmondtam az imént, a Millert Veterenvédelmi Kispusztától olyan, mintha két polgári település védelmére volna felállítva. Van egy történelmi forrásunk, egy helyi vezérlázadása a Attiláról. Van egy másik nagymegyer is valahol, Tápőrgyörgye mellett, ahol meg Attilának a vezéri központja van. Van itt egy városszerű település, és Kispusztán is van itt egy városszerű település Vámostelken. És van egy régészeti lelet is, ami jól kezdett állázva, ezt elfelejtettem említeni. Tehát a jobb kéz, a zászlón vagy egy plecsnén, az a jobb szárnynak a szimbólum. Ezt a régész szólt a régészetnek találták. És az utolsó az a halomból ovális, a hon túlusabb oválisabb. A kurgán kultúrában nem, más alak, kör vagy más alakúak, hanem oválisabb. Tehát a hun és a honfoglalás közötti időszakban épített sírhalomok azok oválisak. Most körülbelül itt ért véget a történet, most megnézem az órát, hát körülbelül egy órát beszéltünk. Most annyira meghitt ez a társaság, hogy bárki bármit kérdezhet, bármiről beszél.
köszönöm szépen a figyelmet. És vigyék el a jó hírt, hogy ez egy vezéri székhely volt, megye, erre bizonyítékok vannak. Valószínűleg törvénykezési hely volt. Legszebb emberek. Igen, és itt a legszebb emberek itt laknak, igen, ez a legfontosabb. És igen, és aztán most már nem olyan, hogy kikapcsolod lassan, hogyha kikapcsolod, van egy másik poénom is. Kapcsolod? Miért jött ide? Amikor ez sok vezér